Yankee Oscar 2 Mike November. Yankee Oscar 2 Mike. Mexico Echo Japan. Mexico Echo Charlie. Roger, Roger, Yankee Oscar 2 Mike November Zulu. Mike November Zulu. Oscar November. Yankee Oscar 2 Mike November Zulu. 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 Kilo 4 India Yankee Charlie. Kilo 4 India Yankee Canada. Egy kis peca megint, fekete körös, kettős körös, békés és kitelepülés. Hát sikerült jó ferdén megállni. Kicsit ferde a cucc, de kipróbálni ki lehet az antennát, nincs teljesen kitolva. Olyan 6,5-7 méterig van kitolva a 9 méteres rúd. Ott 2 darab hosszabbító tekercs, egy csókbalon, és a kettő közt egy Atu 100-as. 19 méter jobbra, és 19 méter balra, bár nem nagyon látszik szerintem. 7 megáll, gyönyörűen leilleszti az Atu, de ez egy 160 méteres antenna. A koncepció az volt, hogy a 160 méteres sloper antennát végén tápláltat. Beduplázom, 2 tekercs lett, 2 sloper, így már dipol, hosszabbító tekerccsel, és mivel az elején indul, egész jó a sávszélessége is, használható akár olyan 130-140 kHz sávszélességgel az antenna, úgyhogy fönt a tuner, akkor pedig az egész 160 méteres sávra, 7 megára még le lehet hangolni, hát most nappal van. Rádióznak a srácok, volt már vele összeköttetés, le lehet szépen hangolni, gyakorlatilag egy-egyre viszi le az automata tuner, 2 megán használható. Ezért csak majdnem 40 méter, szól ez mint a fene. Jól át lógnak a srácok. Semmilyen baj az ég egyet a világon. Ez nem a 2 RKI volt, úgyhogy ezen működik a távíró is jól, minden. Egyébként a tej van egy Na majd este kipróbáljuk a 160 métert, most még fölösleges napsütésbe, kánikulába. Lefordítom a monitort, aztán fölpattanok rá, megnézem, hogy a terjedés hogy állhat. Valószínű, hogy még nem nagyon van terjedés, úgyhogy szerintem ezek a direkt hullámok, amiket veszek belőled, szinte biztos, úgyhogy na, akkor ezt már kipróbáltuk. Mennyi lehet ez légvonalba, hogy itt tudjuk satszolni, hogy esetlegesen kiket tudnánk meghallani, milyen időkörben működik a dolog biztosan most már, és ráadásul ugye gondolom, hogy nem egy fenyegetően nagy magasságba, vagy meg lent, vagy a ártérbe, úgyhogy akkor az úgy, mit tudom én, nagyon jónak tűnik. Így van. HG8 LNX H8Z, lent vagyok az ártérbe. Az antenna az nincs teljesen kitolva az árbócra, igazából nagyjából olyan 6,5 méter magasan van szerintem a közepe az antennának, nem több, úgyhogy ennyi. Hát a légvonalba köztünk a távolság, én szerintem olyan 40 km körül lehet, nem nagy 40 km, és akkor ehhez képest pedig 50 wattos a teljesítményem, úgyhogy én jól hallak, jól veszlek,
Örülök neki, hogy viszont is megy a dolog. HG8 LNX, H8Z. Oké, rendben. CQ, India Radio, number 2, Radio Italy, Mike Victoria. CQ, this is India Radio, number 2, Radio India, Mike Victor, standing by. Sierra 4, Radio Charlie. Charlie, go ahead.